Fuck. No! Don't make me destroy. Lolololololol. Ez a játék nagyon jó és nagyon vicces is. Tudom már, hogy mit teszek. Elmondom Medinek, hogy játszon velem egy kicsit. Blúj blújja blúj blúj, ha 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 ha. De szuper kocsi. Kényelmes és szolid. Gyorsan beszállok, mert sietnem kell, mert mindjárt nyílik a kapu. Incoming. Wow! Ez az űr hatalmas. Bármelyik bolygón meg tudnék élni. De vajon hol találom meg Medievilt ebben a nagy semmiben? Lehet, hogy elment P100 viharomra, akkor virvele turbul kapjuk el Medievilt Grabanca 700 XD. Biztos, hogy itt van, de ha nincs itt, akkor valakinek csak itt kéne lennie, nem? Ez meg mi a... Csak... nem egy... idegen? Gyorsan oda kell mennem, hogy megnézzem. Ő biztos tudja, hogy hol van Medievil. Hé öreg! Segítség kéne! Nem tudod, hol van a barátom? A barát. Lehet, hogy nincs itt, de én tudom. Hogy ki vagy? Te ki vagy? Hát én... Igen? Én Jimen vagyok a... Én felből tudom ki vagy. Csak az a baj, hogy nem jut eszembe, mert ettem azt, meg belúgtam azt, meg ilyesmi. Inkább figyeltél volna, te gyökér, előbb mondtam, hogy ki vagyok. Már eszembe jutott, hogy ki vagy.
a sofőr. Te lőttél azzal a vapisztolyjal. Most már tudom, te vagy az a kékruhás mószer, aki állandóan fiszkált engem a szigeten, és miattad nem bírtam veled. Olyan idegesítő voltál. Én meg miattad nem tudtam elmenni Hawaii-ra, te ciángyökér. Hogy minek neveztél engem az előbb? Na most dumálj, barát! Ne csináld ezt. Mi a francnak akarsz ennyire öldökölni? Azért szeretnék öldökölni, mert ezt én élvezem! Na most ügyelj, repülőbaba, elkemen! Au, ez nagyon fájt. Nos, készen állsz a halálodra? Kérlek, ne ölj meg, még nagyon sokáig akarok élni ezen a világon. Sajnálom, de én ezt nem hagyhatom, meg kell halni, akár hiszed, akár nem. Ne. Mi az, hogy még mindig élek? Volt a legjobb időbe futottam be. Hogy mi van? Lehetetlen elhárította a csapás egy baseballütővel. Lenyűgöző vagy, Sonic, csak így tovább. Hé te, hogy a francba jutottál fel ide? Én soha nem hagyom elveszni egy barátomat, ezt ne felejtsd. De ami téged illet, neked bűnhődnöd kell. Ó, igazán? Na majd azt még meglátjuk. Mi a franc? Ez nagyon fáj. Na ezt nevezném rendesítésnek, nem igaz, G-Man koma? Ja, ez egy nagyon fatality ütés volt. Nos, akkor inkább induljunk haza. Ebben egyetértek veled. Nos, akkor go haza a földre. De jó itthon lenni. Ja, végig szenvedtük ezt is. De egy valamit még mindig nem értek. Megválaszoljam neked a kérdést? Te vagy az Dante? Igen, én vagyok. Mi lenne a probléma? Mi a fene folyik itt ebben a világban? Háj, hogy is mondjam, valami nagy készülődik a sötétségben, és a célpontok mi vagyunk. De ne aggódj, amíg mi itt vagyunk, a béke olyan tiszta lesz, mint a nap. Igazad van. És amíg itt vagyunk, addig béke lesz. And all lived happily ever after. The end.